Szeretettel üdvözlöm mindenkit a Bodor Béla díj 2016. évi átadásán. Mielőtt belekezdenénk ebbe az eseménybe, szeretném elmondani, hogy kik vagyunk mi, akik most itt ülünk. Tehát itt mi négyen döntöttük el, hogy ki lesz az idei Bodor Béla díjazott, Kemény István, Margócsi István, Németh Gábor, én pedig Szilágyi Zsófia vagyok, és meglepetésként már a díjazott is itt ül köztünk, pedig Sipos Balázs. Azt szeretném először elmondani erről a díjról, hogy ugye ez Bodor Béla családja alapította, Tunyogi Erzsébet és Bodor Emese. Először, hát 3 évvel ezelőtt adtuk át ezt a díjat. Szerencsére mind a két előző díjazottunk itt van körünkben, úgyhogy őket is nagy szeretettel köszöntjük. Ugye az első Bodor Béla díjas Lengyel Imre Zsolt volt, a második pedig Zelei Dávid. És azt szerettem volna, hogy mielőtt a díjazottra fordítjuk majd a szót, egy picit Bodor Béláról gondolkodtam, mert azt hiszem mindannyiunknak ez egy kettős öröm, tehát egyrészt nagyon nagy öröm, hogy a család úgy gondolta, hogy létrehoz egy olyan díjat, amelyet minden évben egy 35 év alatti tehetséges kritikusnak ítélünk oda. De a másik öröme ennek az eseménynek, hogy mondjam, kicsit keserédes öröme, hogy Béláról beszélhetünk, ha már ő maga nem lehet köztünk. És mivel a család úgy döntött, hogy a kritikusi ényét helyezi előtérbe ezzel a díjjal, én is egy picit erről gondolkodtam, mert hogy akik őt nem ismerték, akik lehet, hogy nagyon kevesen vannak itt a teremben, de azért elmondom, tehát egy hihetetlenül sokoldalú alakja volt az irodalmi életnek, ugye a képzőművészettől, a zenén át, költészet, regényírás, tanulmányírás és kritikaírás, ez mind benne volt a portfóliójában, és nehéz eldönteni, hogy melyik volt az ő fő tevékenysége. Találtam egy idézetet, ezt szeretném most felolvasni, és ennek kapcsán mondanék még pár gondolatot. Ezt Kosztolányi Dezső írt a Söpflin Aladáról, aki ugyancsak nem egy területen mozgó figura volt. 1921-ben a Nyugatban jelent meg egy írás a Söpflinről, és ott írja a következőt. Ha költő ír kritikát, akkor vall a költészetéről. Ha kritikus alkot valamit, egy verset vagy egy regényt, akkor közvetve a kritikájáról tesz vallomást. Bevallom, Söpflin Aladár első regényét, a Piros ruhás nőt elejétől végig olyan érdeklődéssel olvastam, mint egy kulcsregényt. A kritikust kerestem benne, aki új anyagban dolgozik, és tudatosan vagy tudattalanul jellemzi magát, más oldalról világítja meg azt, amit eddig teremtett a fogalmak világában. Kritikus és költő nem olyan ellentétes valami, mint a köztudatban él. A kritika többlet és nem hiány. Saint-Beuve, a francia bírálat megteremtője, aki versekkel kezdte öregkorában, sóhajtozva hajtogatta. Fiatal költő, öreg kritikus. Schöpflin, bár az ő első szerelme is a szép irodalom, és annak idején elbeszélésekkel jelentkezett, megfordította a jelszót. Fiatal kritikus, öreg költő. És azt taglalja utána Kosztolányi, hogy a kritikus csak akkor jó kritikus, ha egész életében fiatal tud maradni, tehát meg tudja valahogy őrizni magában egyrészt a kíváncsiságot, másrészt, hogy mondjam, azt, hogy nem merevedik bele a saját ítéleteibe. És ahogy tegnap este készültem erre az eseményre, ezen gondolkodtam, tehát Béla, ugye neten nagyon sok kritikát lehet találni tőle, hogy mondjuk hogyan írt a Telepcsoportról, hogy hogyan beszélt nála generációkkal fiatalabb költőkről és prózaírókról. Ezt azért nem mindenki szokta megcsinálni, tehát hogy nem csak a saját generációját és nála idősebbeket követi, hanem folyamatosan tulajdonképpen párbeszédben van a születtől keletkező irodalommal. Ez egyik kötetéről, a Mítosz cserepek című kötetről írt Arján Tamás, és ott találtam ezt a mondatot. Állandó párbeszédben áll önmagával, tegnapi felfogásával, holnapi elképzelhető értékvállalásaival. Tehát ugye az a váltásaival, bocsánat, tehát hogy ugye az a szemlélet, hogy folyamatos munkát kell végezni, hogy tulajdonképpen saját magunkkal is vitába kell szállni, egyszerre vagyunk írók, önmagunk kritikusai, és a kritikusként is mindig a kollégákat nézi, tehát azt nézi a szövegekben, hogy hogyan van megcsinálva egy adott szöveg. Tehát azt gondolom, hogy éppen ezért nagyon szerencsés, hogy pont Bodor Béláról van elnevezve egy fiatal kritikusoknak adható díj, mert az elejétől a végéig ez a fiatal szemlélet, a kíváncsiság határozza meg a kritikáit.
Úgyhogy ennek jegyében adnám át a szót Németh Gábornak, aki el fogja azt mondani, hogy miért. Balázs kapja ezt a díjat, és utána beszélget egy kicsit a díjazóttal. Jó napot kívánok! Ezt a fiatalsággal kapcsolatos gondolatot folytatnám annyiban, hogy ebben az országban elég gyakran lehet azt a típusú katasztrofista beszédet meghallgatni a legkülönbözőbb már nem fiatal agyvelőkből és szájakból, hogy hát hogy baj van, hogy Armageddon, hogy egy olyan világ felé közeledünk, ahol a fiatal, úgynevezett fiatalok egyre kevesebbet tudnak, egyre kevesebbet látják azt a történetet, aminek a jelenében járnak, hogy műveletlenek, hogy nem tájékozódnak, hogy egy digitális korszaknak vannak kiszolgáltatva, hogy szakítottak az analóg világot ezzel a jól belakható mély történetével. És szerintem a Bodor díj, a most már harmadik díjazottja, szintén eleven támfolata ennek, mint hogy az első kettő is ilyen volt. Tehát itt most ebben a helyzetben, ahol ülök, ezt hadd nevezzem egy őrületes baromságnak, amit felidéztem. Hát ez egy könnyű menet volt. Nem tettem túl magasra a tétet, azt hiszem. De ott folytatnám, mert nyilván, ha komolyan veszünk egy díjat, akkor arra kell gondolnunk, hogy a díjazottnak, a mindenkori díjazottnak valamiféle viszonyban kellene állnia azzal a személlyel, akiről akiről a díjat elnevezték. Természetesen ennek a viszonynak alapvetően szellemi vagy metaforikus természetűnek kellene lennie. Ez nyilván nem a nagy állami díjakra vonatkozik, mert egyáltalán egy ilyen civil és szimpatikus díjakra, mint ez is. És akkor én azt mondanám, bár a Balázs ellene játszott ma, hogy ha azok, akik emlékeznek Bodorra, és sokan vannak ilyenek, tudják, hogy ők a barátai szőrnek hívták. Most Balázs sajnos kicsit jobban megborotválkozott mostanában, mint ahogy gondoltam volna. A szemüveg sincs rajta, pedig szokott lenni, de ez egyáltalán nem érdekes, mert a szőr szó azért érdekes számomra most ebben a fejtegetésben, mert behozza az angol száz kritikai magatartásnak az aurájáját. Tehát arra a szőrre gondolok most, akinek a levelek szoktak menni, mondjuk a Times Literary Supplement-en, vagy a New York Review of Books-ban. Tehát egy olyan kritika eszményre gondolok, amely egyszerre radikális és konzervatív, amelyiknek széles a látóköre, a kitekintése szenvedélyes, az olvasottsága lenyűgöző, és egyszerre van benne egyfajta erős kritikai szellem, és a mű iránt a legjobb értelmű alázat. Tehát nem gondolja azt, hogy annak, aki a kritikáját olvassa, minden estül kell ismerni azt a művet, amiről szól ez a beszéd, megadja lehetőséget arra, hogy a szövegen belül támpontok legyenek, és megítélhető legyen az a gondolatmenet, amit ez a szöveg fölépít, világosan fogalmaz, és kitűnő a stílusa. Én azt gondolom, hogy a szőr szó, legalábbis az én számomra mindezeket tartalmazza, és az az érzésem, hogy a Balázsra igazak ezek a leírások, és mindenkinek csak ajánlani tudom, hogy ismerkedjen meg ezekkel a szövegekkel. Na most már személyéről is kéne valamit mondanom. Hát elég valószínűtlen, de az a helyzet, hogy 1991-ben született. Itt akkor nyitok és bezárok egy szőrt, és hát abban is hasonlít a szőrre, hogy ő se ezen az egy pályán játszik, hanem rendező, méghozzá rendezett színházat, operát, elvégezte 2015-ben a Színművészeti Főiskola rendezői szakát, és rendezett például az Erkel Színházban, a Nyíregyházán, az Ódri Színpadon és a Hátsó Kapuban is, és mindössze két éve publikált kritikákat. Elsősorban a Magyar Narancsban és a Jelenkorban. Hogyha valaki
mindkettőnek az online archívumában nagyon könnyű megtalálni ezeket a szövegeket. A figyelme eléggé sokféle, sok irányú, mert itt találunk írást Fukorról, Hazai Attiláról, ezt nem tudom, hogy megjelent-e. Megjelent már? Hát nem. Fognak találni írást Hazai Attiláról. Ha szerintem az ideg, ha a mostani jelenkor számot a kezükbe veszik és nem tévedek, akkor a Térei Jánosról egy elég radikális szöveget látnak majd, de foglalkozott Szórene Dinával, Franzennel, sorolhatnám, de nem sorolom tovább. Tehát egyfelől van egy meglehetősen heves kortárs érdeklődés a magyar területen, másrészt van egy erős angol száz kötődés, de Bourdieuvel is foglalkozott, ha jól tudom. Szóval, hogy érdemes követni a Balázs írásait, és könnyű is, meg is lehet tenni. Van még egy érdekes dolog, amivel majd szerintem a rövid beszélgetésünk során talán lesz módon foglalkozni. Ez pedig az irodalmon túlmutató érdeklődése, és az átkötés pedig az lehet, hogy ha jól látom, akkor az ő szemléletének az egyik legmeghatározóbb vonása egy olyan fajta diskurzusnak a feltámasztása, vagy újraélesztése, vagy hogy mondjam, érvényességgel való megtöltése, aminek a közepében a reprezentáció fogalma van. Tehát az érteti megszállottan, nem tudom, hogy hogyan legyek Lukácsista, de majd valahogy elkerülöm. Tehát, hogy fogalmazunk elegánsan, az érteti megszállottan, hogy hogyan érhető tetten egy alapvetően individuális művön az, hogy az végül is társadalmi termék is, tehát hogy abban bizonyos értelemben hiedelmek, elfogultságok és meghatározottságok működnek. Ezt jó, szépen mondtam. Nagyon jó. Most már abba vagyom, és kérdezni fogok. Az első kérdésem pedig Sifort Balázshoz. Most rögtön? Nyugodjon meg azért? Akkor én meg fogom kérdezni Mesit és Erzsit, hogy ők is megfelelnek látják ezt a pillanatot. Balázs, mielőtt faggatom, átvegyek meg ezt. Parancsolat. Ez meg kell érteni azt, hogy a Színművészeti Egyetem pontosan milyen képzési struktúrában működik. Ettől most én nem fogok tekinteni, hogy végigmondjam, de annyit elárulok róla, hogy elég szabadon gazdálkodhat az ember az idejével, kb. 5 éven, hát mondjuk 3-4 éven keresztül. És én nagyon nem akartam bölcsészkarra menni, az teljesen mindegy, hogy miért. Nem volt kimondottan jó PR-ja azokban a körökben, ahol akkoriban forgulottam, úgyhogy inkább beadtam a színműre mondani, hogy oda úgyse lesznek föl, és mindenféle ilyen gazdasági szakokra, mert akkoriban a Buddenbrook ház miatt nagyon érdekelt az, hogy bankárrá váljak, ami sokat elárul a dolog komolyságán. És hát aztán valamiért felvettek a színműre, és egy éven keresztül ott fuldokoltam, és hát ahogyan azelőtt oly sokszor, ott is elkezdett az irodalom kirángatni a fuldoklásból.
vagy egy picit olyan otthonosabb, magabiztosabb mozgásteret biztosított. És akkor így hát tulajdonképpen olvastam, mint az állat egy csomó mindent. Baromira feszélyezett az, hogy úgy éreztem, hogy nem részesülök egy egyetemi képzésben, úgyhogy ezt megpróbáltam magamnak úgy abszolválni, megcsinálni. És akkor közben persze ott nagyon sokat kellett írni, mindenféle, főleg színházi kötődésű dolgot, de hát ment az írás, és aztán egészen véletlenszerűen a Szollád Dávidhoz elkerült egy szövegem, ami a Kertész Imrével meg a Hajassal foglalkozott, ez 3-4 évvel ezelőtt volt, és a Szollád Dávid iszonyatos nagy megdöbbenésemre azt mondta, hogy ezt a szöveget lehozza, csak a felére kell húzni, és akkor 3-4 hónap alatt meg is húztuk a felére, és akkor lejött ez a szöveg. Egyáltalán nem gondoltam, hogy bármi folytatása lesz. Egészen addig, amíg a Dávid rám nem írt, hogy nem akarok írni valamiről újra. És akkoriban nagyon felhúzott a Jonathan Fraser nevű író, és úgy éreztem, hogy egy ilyen indulat az egy jó löket lehet ahhoz, hogy abból valami érvényes szülessen meg. És akkor abból lett egy újabb írás, ezt is 3 hónap alatt meghúztuk, és akkor az is megjelent, és akkor éreztem, hogy itt elindult valami visszafordíthatatlan. És hát mivel iszonyatosan outsidernek éreztem magam, mind végig, ahogyan valamennyire még most is annak érzem magam a színmű miatt, meg az egész irodalmi műveltségemnek a nagyon esetleges és személyes kánonon alapuló megkonstruáltsága miatt. Ezért akkoriban is, és azt hiszem még néha most is, mint az elefánt porcelánboltban kötögetek össze mindenfélét, ami engem érdekel, vagy amit én érdekesnek, érvényesnek, erős gondolatnak tartok, és nem annyira ilyen jól megtervezett előre menetel érdekelt, hanem mindig volt egy-egy könyv, ami úgy felcsigázott, és a Szollád Dávid pedig nagyon-nagyon kedvesen biztosította a lehetőséget ahhoz, hogy ezek meg is jelenjenek ott a jelenkorban. Hát így nagyjából ez a történet. Lehet engem hallani? Olvastam egy írást a jelenkor mindenében azt csinálja, hogy megkér néhány fontos, számára fontos szerzőt, hogy emlékezzen vissza, hogy az előző évben milyen fajta izgalmas kulturális tapasztalatai voltak, és ebben a körbe te is bekerültél, és ebben a szövegben azt írod, most meg tudok egyszerűsíteni, nagyjából azt írod, hogy mintha az volna a kortárs irodalom egyik legfontosabb problémája, hogy miközben az egész digitális kultúrában nagyon sokan spontán megnyilatkozásokkal foglalkoznak, és eléggé közvetlenül és radikálisan beengedik a hétköznapi tapasztalatot mindenféle szövegekbe, vagy nem föltétlen szövegekbe, de mindenképpen valami megkomponált struktúrába. Az irodalom, mintha ezzel szemben azzal a nehézségek küzdene, hogy nem nagyon tud mit kezdeni a jelen való tapasztalatával és az érdeklődését, nagyon sokszor történeti irányba tolja, olyasmivel foglalkozik, ami látszólag messze van, vagy lezárt tapasztalat, vagy előtörténetként analizálható. Erről kérdeznék, erről a szemszögről, ahogy ezt, hogy nézed ezt is úgy gondolni. Nagyon gyakorlati szempontból a kérdés az onnan jött, évek óta baromira foglalkoztat. Zárójel is kötődik ahhoz, amit mondtál a reprezentációval kapcsolatos érdeklődésemhez természetesen. Zárójelbezárva, hogy miért nem születnek nagy mennyiségben magyar nyelven szövegek a jelenkorról, az elmúlt 25 évből, hogy mi az, ami hiányzik strukturálisan.
mert nyilván nem arról van szó, hogy nem divatokról van szó, nem arról van szó, hogy a szerzők ilyenek, olyanok, éppen ilyenek, vagy éppen amolyanok, vagy éppen milyen kedvük van, hanem én szeretem úgy, vagy úgy szeretném felfogni, vagy úgy szeretném elgondolni magam számára az irodalmat, mint ami egy olyan hálózatszerű, bonyolultan szerveződő, önszerveződő, önreflektív struktúra, ami valamelyest előrehajzolja azt, hogy a benne mozgók miféle milyen módon fantáziálhatnak. A fantázia alatt a művészi teremtést, az írás. És az foglalkoztatott, vagy foglalkoztat még mindig nagyon intenzíven, hogy mi az, ami blokkolja a jelenről való beszédet. És persze a kérdés az iszonyatosan komplex, hiszen akkor már arra is rá kell kérdezni, hogy mi az, ami egyáltalán az irodalmi megszólalás lehetővé teszi, mik azok a mindenféle reprezentációs vagy narratív sémák, amik működnek lappangva, hagyományként, vagy aktívan, vagy divatként, vagy trendként, és hogy azok onnan kerülnek be. Nyilván a magyar irodalom egy periferiális irodalom, amit külföldi hatásokhol jobban, hol kevésbé jobban megtermékenyítenek. Én most inkább azt érzem, hogy kevésbé jobban. Ami szintén nem amiatt van így, mert a szerzők hülyék lennének, vagy tájékozatlanok, vagy lusták, hanem egy nagyon sok tényezős dologról van szó, aminek a megértéséhez az irodalmi intézményrendszert is figyelembe kell venni, meg a könyvkiadást, meg mindenféle ilyen nagyon gyakorlati és egyáltalán nem emelkedett, hanem mocskos pénzszerű dolgot. Ez a része nem annyira érdekel, és inkább ez így zárójel volt, úgyhogy megpróbálok visszakanyarodni az eredeti kérdéshez. Tehát, hogy a közvetítettség, vagy a közvetítetlenség valószínűleg elég hamis, vagy a jelenkor leírására nem alkalmas dialektikájáról volt szó ebben a szövegben, hogy mennyire közvetítetlen az a tapasztalat, amit a Facebookon, vagy a Twitteren, vagy a YouTube-on megosztunk önmagunkról, vagy mennyire sematikus, hogyha sematikus, akkor mennyire blokkol minket írás közben, vagy mi az az állítólagos személyesség, amit megpróbálnánk prózában is, vagy eszében megkonstruálni, annak a mintájára, ahogyan az interneten kommunikálunk, vagy nem kommunikálunk, hogyha az nem kommunikáció, akkor micsoda. Ezeknek a vonzás körében, ezeknek a fogalmaknak a terepén mozgott ez a szöveg, és még egy gondolat ide, hogy nekem hál' Istennek módonban áll az, hogy egy csomó idegen nyelvű, főleg angol száz szöveget olvassak. Eljutnak hozzám, nagyon érdekelnek, és azt látom, hogy van egy olyan beszédmód, egy olyan fogalmazási készség, egy olyan reprezentációs struktúra kéznél az angol száz, főleg az amerikai szerzőknek a számára, ami egy sokkal szabadabb átjárást biztosít az ő számukra, akár olyan megszólalási területek között, mint a blog és a hagyományos szépirodalom, akár olyan különböző diskurzusrendek között, mint az irodalmi beszéd és a filozófia és az esszé, tehát egy sokkal egyszerűbb beszédmód, és az nagyon foglalkoztat, hogy a magyar szerzőknek milyen az a struktúra, amiben ez nem, ez a keveredés nem merül föl, hanem helyette inkább egy ilyen történetmondó, nosztalgikusabb módi uralkodik. Ez ilyen nagyon sokáson. És én az elején önkényesen és talán kicsit retorikusan, de teljesen komolyan gondolva mindenféle párhuzamokat állítottam a Bodor Béla és közted. És most azt szeretném megkérdezni, hogy neked mit jelent az a hagyomány, ami mondjuk az ő kritikai gyakorlatában, vagy irodalmi gyakorlatában tapasztalható, vagy tanulmányozható. Ugye az sem feltétlenül evidens, hogy van-e viszonyod ehhez. Most nyilván ez egy udvariatlan változat, ha ezt feltételezem, de miért nem feltételezem, de őszintének mindenkiben őszinte. Tehát most tulajdonképpen arra volnék kíváncsi, hogy mi a viszonyod ehhez a hagyományhoz, vagy hozzá. Van viszonyom hozzá. Pont azért, mert ilyen outsider pozícióban éreztem magam, és ezt nem ilyen romantikus, patetikus módon mondom, hanem nagyon tárgyilagosan próbálom
fogalmazni, tehát mivel mondjuk nem jártam a bölcsészkarra, ezért azt, hogy hogy néz ki egy irodalmi diskurzus, azt hát csak szerzők, kritikusok, irodalmárok szövegeinek az olvasásán keresztül tudtam bármilyen szinten elsajátítani, szóval tapasztalni. És a Bodornak a dolgai nagyon fontosak voltak ebben, úgyhogy ez egy szerencsés helyzet. Szóval nagyon fontosak voltak, pont az a tanulmánykötet elsősorban, aminek a Tarján Tamás, és valahogy neki körül kéne próbálnom írni, hogy miért, ugye? Miért volt fontos? Hát a Bodor Béláról tök jogosan mondanak el két evidenciát, amit egyszerű földi halandóknál így ki kéne, hogy üssék egymást, azt hiszem. Az egyik az az, hogy döbbenetesen szisztematikusan tudott szövegeket feldolgozni, és utána menni olyan részletességgel, olyan részleteknek, amiknek nekem egyszerű földi halandónak nem jutna eszembe utána menni, vagy utána keresni. Egyrészt, másrészt viszont ott van az a hihetetlen lazaság, amivel mozogni tudott a különböző művészeti és kritikai ágak között. Tehát van egy döbbenetes flexibilitás és sokoldalúság az egyik oldalon, és egy minuciózus precizitás a másik oldalon, és számomra ez azért fontos, ez a kettőség, mert egyikben sem érzem magam kimondottan jónak, tehát hiába, hogy nekem valóban van ez a színházi ügyem. A színházi ügyben inkább, hát ez pont a másik variáció, tehát a színházban én azt érzem, hogy nehézfejű vagyok, lassú és tudományoskodó, az irodalomban viszont, vagy az irodalomkritikában viszont azt érzem, hogy elefánt vagyok a porcelánboltban, darabos vad, hebrencs. És akkor hát értető, hogy a Bodor meg hát pont mind a két oldalon a jobbik variációt tudta megvalósítani. Szóval ez itt személyes szinten ez volt nagyon-nagyon fontos. Meg még egy, amit igazából mindig elmondok mindenkinek, sőt, hogyha valahol itt természetesen a Facebookot jelenti, szóval hogyha valahol itt szembe jön az, hogy valaki állít egyet mondjuk a Fekete Istvánról, akkor így vetődöm konkrétan, hosszú posztban vetődöm, hogy a Bodornak a szövegei azok mennyire fantasztikusak, ez megtörtént eset, mennyire fantasztikusak, hogy azt mindenképpen nézze meg az illetőt, meg itt lehet megtalálni, de hogy csak annyit hadd írnak róla, hogy ez meg ez. Szóval, hogy egy kicsit általánosabban fogalmazva, hogy vannak ezek a szövegei a Bodornak, amik egyáltalán nem kanonizált, vagy furcsán, más értékrend szerint kanonizált szerzőkről szólnak, mint például a Fekete István. Az a szöveg, az talán az egyik, számomra az egyik legfontosabb kritikai szöveg, amit valaha olvastam. Nem elsősorban azért, mert hallatlanul, vagy akár a Bodor övrön belül ott mutatkozik meg a legnagyobb gazdagságban az ő filozófiai felkészültsége. Megmutatkozik, de nyilván egy kicsit korlátozottabban, hiszen azért nem egy annyira bonyolult írás művésszel van dolgunk a Fekete István személyében. De hogy ennyire szisztematikusan és ennyire érdekesen és ennyire lényeglátóan össze tud fogni egy olyan irodalmi jelenséget, amit nem szoktak összefogni, nem szoktak tárgyalni, az nekem nagyon fontosságos volt. Egyrészt megkérdezem azt a társaságot, hogy valakinek nincsen kérdése Balázshoz. Hogyha úgy gondolják, hogy mindent tudnak róla, akkor én viszont még kérdezek egy utolsót. Tehát valószínűleg nem tűnt föl, de nem csak a jelenkort és a narancsot emlegettem, amit így olvasni, vagy sokan rendszeresen forgatnak, hanem említettem még egy lapot, ez a lap az eszmélet volt, aminek nyilvánvalóan a megítélése nem pontosan olyan, amilyen a többi kettőé, vagy nem olyan evidens. És ebben az újságban
a Balázs nem irodalmi kritikát közölt, hanem az volt a címe ennek a szövegnek, hogy az európai államok nyomorúsága, politikai hisztéria és reprezentációs deficit. Ezzel azt szeretném jelezni, hogy a gondolkodásának van egy másik iránya, ami legalábbis az én számomra legalább annyira vonzó vagy érdekes. Egy olyan szellemi körbe tartozik, és hát 89 után született szerzőkről van szó, vagy nagyjából talán lehet mondani, hogy nyilván is van egy-két olyan ember, aki egy kontinuus hagyomány miatt csatlakozott ehhez, de mindenképpen egy olyan szellemi körhöz tartozik, akik talán úgy lehetne leírni, hogy egy új baloldali gondolkodásnak a hiteles vagy Magyarországon érvényes változatán dolgoznak. És szeretném, hogyha erről mondana valamit, mert ez szellemi értelemben szerintem az egyik legizgalmasabb kísérlet ma, ez a fajta beszédmód, ennek az újra legitimálása, hozzáigazításához a valósághoz, ami körül lesz minket. Ez az utolsó kérdés. Igen, van valamennyi folytonosság is az eszméletben, de most tényleg úgy tűnik, hogy valami váltást próbál ott így lebonyolítani maga a folyóirat. És hát ennek az a tágabb, megpróbálom tényleg rövidre fogni, vagy nem menni vissza addig, ameddig ebben a történetben itt vissza lehet menni. Szóval, hogy van ez, hogy Kelet-Közép-Európában az új baloldal elég jó bázisokat kezd kialakítani magának. Ez természetesen semmilyen szempontból nem hatalmi bázisokat jelent, vagy anyagi, vagy ilyesmi, hanem mindenféle ilyen szellemi fellegvárakat, elsősorban persze egyetemek körüli csoportosulásokról van szó, meg folyóiratokról, meg fordításokról, ahogy az mindig lenni szokott. És ahogyan a TVM mindig elmondja, hogy mennyire szörnyű, hogy csak a sivár magyar rögvalóságban nem történik semmi, de ezek a szerbek, a horvátok, a szlovének, meg a románok, meg a nem tudom kik, azoknál mennyi minden történik. Ez részben persze így is van. Másrészt viszont, hát úgy van egy ilyen próbálkozás, hogy ezek az eléggé nyitott struktúrában dolgozó műhelyek valamiképpen összekapcsolódjanak, hiszen az körülbelül 150, hanem 200 éve mindenki számára világos, hogy ebben a térségben csak akkor van bármiféle lehetőség, akár antikapitalista, akár anti-establishment, akár akármilyen mozgalomra vagy tevékenységben, hogyha ezek a picinépek valahogy tájékozódnak egymás felé, és nem egymás ellenében próbálnak pozícionálódni. Szóval ennyit a dolognak erről az intézményes hátteréről. Hogy ez az eszmélet, most ha jól érzem, de én még nem vagyok annyira insider, hogy ilyen állításokat tegyek, de hogyha jól érzem, akkor egy ilyen törekvés van, hogy valahogy felzárkózni azokhoz a bizonyos TGM emlegette horvát, szerb, szlovén műhelyekhez. És igen, azt természetesen számba kell venni, vagy hát szembesül vele az ember, hogy a magyar diskurzus térben, a reprezentációs térben a marxizmusnak enyhén szólva, vagy a baloldaliságnak enyhén szólva el van szúrva a piárja, tehát nem kimondottan fétis fogalomról van szó, és az, hogy ebből ennek bármiféle vonzó konnotációja legyen, ahhoz nagyon kőkemény ilyen fogalmi terepmunkát kell végezni, tisztogatást és új fogalmak teremtését és ilyesmi. De erre hál' Istennek van mód, ugyanis, és most tényleg megpróbálom elkülni ezt a nagyon le vagyunk maradva, és mi nekünk magyaroknak nagyon nehéz, mert ahol tűnünk elzártnak 60 éven keresztül a nyugati kultúrkincseket. De hogy, tehát, hogy itt arról van szó, hogy filozófiailag nagyon sok mindent be lehet ide csatornázni, annak érdekében, hogy tényleg ne a Lukács féle reprezentáció elmélethez kelljen visszanyúlni. Ahogy egyébként
nagyon sok amerikai marxista oda nyúl vissza pont most. Ez nekünk azt hiszem, hogy ebben nem érdekes. De én úgy ítélem meg, hogy a 68 utáni nyugati gondolkodásban, filozófiától a pszichoanalízisig, dekonstrukciótól a poststrukturalizmusig, Alain Badiou-tól Jacques Lacanig, ezek a gondolkodások összefűzhetőek, és lehet belőlük csinálni valami olyan érvényes konstrukciót, amivel tényleg meg lehet érteni a világot jobban, amiben élünk, mint mondjuk Martin Heidegger munkássága alapján. Ha egy dolgot nem mondtam, az pedig az volt, hogy ilyet nagyon sok mindent nem mondtam, de mondjuk azzal kapcsolatban, hogy hol lehet találkozni a halálgyal, lehet ezen túl találkozni vele a nyitott műhelyben, az előírás című sorozatban, ami a Litera beszélgető sorozat, ahol a Mári Gyuri helyével lépett. És hogyha valaki arra kíváncsi, hogy egy nehéz fejű elefánt mit csinál a porcelánfoltban, az most nagyon könnyen tájékozódhat, mert innen csapatainkkal átvonulunk a nyitott művel, 7 órakor a Kertész Imre még meg se jelent a néző című. Megjelent. Már megjelent, igen. Mi még ilyen fel lesz készül. Kütyükön ott, tehát erről a könyvről fogunk beszélgetni, és szeretettel látunk mindenkit, akinek van kedve eljönni hozzánk. Meg kell, hogy köszönjem, ha már nálam van a mikrofon mindenkinek, Kemény István, Margócsi István, Szilágy Gyuf, nagyon kérdőzőt, Bodor Emese. Fordítva. Nem fordít. Hogy meg kell köszönjem, hogy itt vagytok, és itt voltatok, és Sipos Balázsnak pedig, hogy alkalmat adott rá, hogy beszélgessünk. Én is nagyon köszönöm még egyszer mindenkinek.